A szerdán közölt adatok szerint a fertőzöttek száma Kínában meghaladja a 45 ezret, a betegség következtében pedig több mint 1100 ember halt meg a távol-keleti országban, miközben 5000 felett jár a gyógyultak száma. Szerbiában és Magyarországon még nem jelentettek koronavírus fertőzést, de tombol az influenza mindkét országban, ezért nem árt óvatosnak lenni a cseppfertőzéssel terjedő betegségek miatt. Sokan úgy vélik, télvíz idején az immunrendszer erősítése megelőzheti a különböző légúti megbetegedéseket. Ellenálló képességünk fokozása mellett a különböző védőmaszkok is védelmet nyújtanak. Hallani hallottunk róla, de olyan sok mindent, azért bővebbet nem tudunk róla. Egyedül csak hát C-vitaminokat azt már elkezdtük még novemberbe szedni. Hát tehát mást ilyen bővebben nem tudnák mit mondani róla, mert nem sok mindent tudunk róla. Hát tartani persze, hogy tartunk tőle, hát, de reméljük, hogy ide nem fog elérni, hogy valami csak fog. Maszkot esetleg vásárolta ez miatt? Kérem? Maszkot vásárolta? Hát még nem. Hallottam róla, védekezek is, pláne leginkább vitaminokat szedek, maszkot is hordok, de az, ha leginkább a városba megyek, akkor meg kicsit félek tőle. Mások azonban nem hisznek a védőmaszkok és a vitaminok vírusokat távol tartó erejében, hanem a házi praktikákra esküsznek. A koronavírusról csak annyit, hogy én nem félek tőle, mert minden nap megiszok 2-3 jó pálinkát, és avval védekezek. Vajdaságban még nem elterjedt látvány az utcán, a tömegközlekedésben és a munkahelyen a maszk használata. A gyógyszertárakban azonban kisebb mennyiségben, de egyre többen vásárolnak maszkokat és készfertőtlenítőket. Az utóbbi időben nagyon megnőtt a maszkok önkeresete. Két fajtánk van most per pillanat, ilyen megkötős, vagy a fülre akaszthatós. És milyen kiszerelésben, mekkora csomagban vásárolhatóak? 50 darabos kiszerelésben vásárolhatók, de hát mi darabszámra adjuk. Szerbiában még nem diagnosztizáltak vírussal fertőzött beteget. Ez azonban bármikor változhat, hiszen az emberek folyamatosan utaznak, ezzel pedig terjeszthetik a járványt. Nyilatkozta dr. Nebojsa Bohucki, járványügyi szakorvos közügyek című műsorunkban. Ha beszélünk az új koronavírusról, itt egyáltalán nincsen oki kezelés. SARS, MERS is. Hasonló vírusok, korona, tehát családban vannak ezek a vírusok, és itt nincsen egyáltalán semmilyen oki kezelés, sem megfelelő specifikus megelőzés, mint a védoltás. Az egyhasználatos maszkok nem nyújthatnak teljes biztonságot a kórokozókkal szemben, de jó szolgálatot tehetnek, legyen szó egyszerű náthárról, vagy szezonális influenzáról. Áruk is kedvező, egyes gyógyszertárakban már 4 dinárért is kaphatóak.